Ha láttad a Stranger Things-et, ez ismerős lesz. Évtizedekig kerintek pletykák arról, hogy a CIA titkos agymosási kísérleteket végez gyanútlan embereken, hogy létrehozzák a tökéletes kémet, hogy irányítsák az elmét. Ez az elmélet 1975-ben igazolódott be, amikor nyilvánosságra kerültek a dokumentumok. A projekt neve MK Ultra volt. És nem csak önkénteseken kísérleteztek. A CIA LSD-t és más tudatmódosító szereket adott az embereknek a tudtuk nélkül. Egyetemi hallgatóknak, börtönlakóknak, sőt a saját ügynökeiknek is. Volt, hogy prostituáltokat béreltek fel, hogy az itallal elkábítsák a vendégeiket, miközben a CIA ügynökök egy detektív tükör mögül figyelték a hatást. A cél? Megtörni az emberi elmét és átprogramozni azt. Bár a programot hivatalosan leállították, a mai napig nem tudjuk a teljes igazságot, mert az iratok nagy részét a CIA igazgatója, Richard Helms 1973-ban megsemmisítette. Jó nagy köcsög volt, bazd.